Az elsődleges cél az, hogy minél több gyereket elérjünk abban az értelemben, hogy megmutassuk nekik, hogy a matematika az egy izgalmas, szép dolog, nem egy unalmas és valami feszültséget okozó, stresszt keltő valami, amitől rosszul érzik magukat, és csak jó válaszok vannak, meg rossz válaszok, és többször rossz a válasz, és akkor rossz kedve lesz az embernek, hanem valami izgalmas, élő, pezsgő dolog, amin való fejtörés, az komoly örömet okoz. Az is egy nagyon lényeges célunk, hogy ne csak szakmailag segítsünk ezeknek az embereknek, és ne csak a szakmai kiválóságukat fejlesszük, hanem emberileg is próbáljunk minél többet adni, és azt is megmutassuk, hogy rendben, az nagyon jó, hogy valaki matematikából vagy informatikából tehetséges, de az élet ennél összetettebb. Érdekes a komoly zene, érdekes a szép irodalom, érdekesek a társadalomtudományok, érdekes a fizika. Tehát ne legyünk így egy dologban ilyen beszűkülve, hanem élvezzük a világ színességét, és arra próbáljunk meg ugyanolyan nyitottak lenni. Beszélgetnek egymással, nem tudom, együtt röplabdáznak. Például láttam azt, hogy így biztatják egymást, vagy tanácskolnak egy másiknak, hogy nem tudom, én így üst a labdát. És valahogy ezt a feloldódást, hogy az ilyen a begubózott diákok, akik szóval nyilván nem tudom, hogy az osztályteremben hogyan működnek, lehet, hogy ott társadalmi pillangók, lehet, hogy inkább ilyen szégyenlőség, de hogy itt most valahogy így ki tudnak bontakozni, és így kinyílnak, és valahogy így jól látni ezt a virágzást rajtuk, hogy itt jól érzik magukat, és mernek beszélni. A repülőiskola programon belül idén először szerveztünk egy nyári tábort. Ennek a tábornak a legfontosabb célja, hogy a diákok még jobban megismerhessék egymást. A táborban vannak hagyományosan matek programok, de nagyon nagy szerepe van a délutáni és kötetlen programoknak. Itt a diákoknak lehetőségük nyílik arra, hogy mélyebben megismerjék egymást, és nem csak a szigorú keretek között tudjanak egymással beszélni. 2017-ben elkezdtük ezt a programot, az iskolák elég lelkesen fogadták, és azóta is lényegében minden évben újra meghirdetjük, a Covid meg egyéb kezdeti nehézségek óta most már tényleg rendszeresen minden évben erre lehet számítani. És az eredeti célokból az kifejezetten jól működik, hogy amikor egy jelentkező iskola érdeklődő diákjaival találkozunk, akkor általában olyan foglalkozásokat tudunk tartani, ahol mi is és a résztvevő diákok is kifejezetten jól érzik magukat. Azért ajánlom a többi repülőiskolásnak is, mert akikkel eddig egy csoportban voltam, nem nagyon barátkoztunk, viszont itt új barátságok is alakultak ki, és szerintem nagyon jó. Valamint a tanárok hozzáállás is teljesen más egy-egy órához, mint amúgy. Nekem azt tetszett a legjobban, hogy néha úgy tudtam elbeszélgetni a tanárokkal, mint hogyha barátok lettek volna. Hát nekem ezek a versenyek mindenképp tetszettek. Egyrészt volt affinitásom, másrészt megnyertem ezeket a versenyeket. De ezen kívül is egy jó közösségi élmény volt. Csocsóval, hogy mi van?
Ezt vesztetted. Nem, ne szívesen, nem. Azt mondtam, hogy akikkel egy csoportba az jár. elején. Az elején könnyen lehet, de aztán megálltam, és remélhetőleg az úriember vagy valaki kivágja.